Sziasztok! Ebben a videóban egy eddig nem látott állatkertben építünk kifutót Ausztrália legcukibb állatának nevezett kurtafarkú kengurunak, vagy más néven kokkának. Közben pedig a megszokott módon az állatról tudhatunk meg érdekességeket és információkat. Nevezik még rövidfarkú kengurunak is, és mint a neve mutatja, a faj a kengurufélék családjába tartozik, pedig első európai felfedezői patkányfélének vélték. Pontosabb besorolása az erszényesek alosztálya, ennek a Diprotodontia rendje és a kengurufélék családja. Tudományos neve Cetonix brachyurus. A kokka szó eredetileg valószínűleg a nyungár nép Kwaga-szavából származik. A nyungár vagy nungár nép Ausztrália egyik őslakos népe, amely délnyugat-Ausztráliában honos, és manapság a kokkát bangupnak, bungupnak vagy quack-ának nevezik. Komolyan mondom, egyszer kitöröm a nyelvem. A kokka elterjedési területe Ausztrália délnyugati részének egy kis területe, valamint néhány kisebb sziget Nyugat-Ausztrália partjainál. Különösen a Perth melletti Rottnest sziget és az Albany melletti Bald Island, vagyis Kopasz sziget. Elszigetelt, szétszórt populációk léteznek a Perth és Albany közötti erdőkben és partmenti kopár részeken is. Egy kis kolónia a Two People's Bay Nature Reserve védett területénél, ahol együtt élnek a súlyosan veszélyeztetett patkánykengurufélék családjába tartozó Gilbert potoróval, amely egyben Ausztrália legveszélyeztetettebb és a világ legritkább erszényese. 1658-ban Samuel Workedzone holland tengerész elsőként írt róla, és pedig azt, hogy Ausztrália délnyugati részén, az akkor Wadjemupnak nevezett szigeten egy vadmacskát látott. 1696-ban Willem de Vlaming, holland felfedező, óriási patkányoknak nézte az állatokat, így átnevezte a Wadjemup szigetet Patkányfészek szigetnek, vagyis hollandul de Eilente Rottnestnek, így lett az új neve Rottnest sziget. A pleisztocén korban a kokkák nagyobb mennyiségben voltak jelen, és nyílt tájakon éltek. Amikor az európaiak Ausztráliába érkeztek, új fajokat telepítettek be, amelyek egy része a kokkák ragadozójává vált. Emiatt a kokkák visszaszorultak a szigetekre és az erdőkbe, ahol minimális volt a ragadozó és több a növényzet. Így történt, hogy a vadonban az állományok manapság Nyugat-Ausztrália délnyugati részének csak egy kis részére korlátozottak, számos kis szétszórt populációval. A 20. században 1930 és 1990 között a kokka populációi 50%-kal csökkentek. Ezzel együtt a területeik is lecsökkentek kevesebb, mint felére. A fakitermelés, a mezőgazdasági fejlesztés és a lakásbővítés csökkentette élőhelyüket, hozzájárulva a fajok pusztulásához csakúgy, mint a megmaradt mocsarak írtása és felgyújtása. Azokon a területeken, ahol a ragadozók, mint a dingó, a ragadozó madarak, valamint a betelepített vörös róka, a kutya és a macska fenyegetést jelentenek, igénylik a sűrű talajtakarót, ahol menedéket kereshetnek. A szigetek mentesek ezektől a ragadozóktól, emiatt például a Rottnesten a kokkák gyakoriak, és sokféle élőhelyet foglalnak el, a félszáraz cserjésektől a művelt kertekig. Éjszakai állatok kedvenc nappali menedéküket a tüskés Acanthocarpus növényeknek köszönhetik, mivel azokon nem hatolnak át a nagyobb ragadozók és az ember. A legcukibb erszényes fejtörzs hossza 40-54 cm közötti. Vékony farka 25-30 cm, míg súlya 2,5 és 5 kg között lehet. Türkésbarna szőre sűrű és viszonylag erős, alatta pedig egy rövid és puha gyapjas szőr található. A farkán kevés a szőr, és más állatokhoz hasonlóan itt tárolja zsírformában a tartalékát. Kicsi kerek fülei vannak és éles karmai, amelyekkel üregeket ás a földbe, és kenguruféle létére, fákra és cserjékre is ügyesen mászik 1,5 méter magasságig.
Testét úgy védi a túlhevüléstől, hogy addig nyalogatja a mellső és hátsó lábait, a farkát és a hasát, amíg a nyál áthitatja őket, és ennek a párolgásával hűsül. A kokkák kisebb családi csoportokban élnek. Ezek a csoportok a szárazföldön legtöbb esetben nem érik el az 50 egyedet, de a Rottnest szigeten sokkal nagyobbak lehetnek. Elérhetik akár a 150 egyedből álló csoportokat is. Az már eléggé nagy családnak számít szerintem. A csapatok általában a víz és táplálékforrás és a menedékek közelében egyesülnek. Területeik a száraz időszakban nagyobbak a táplálék mennyiségétől függően, de nap mint nap visszatérnek ugyanarra a pihenőhelyre. Ezekért a pihenőkért a domináns hímek megküzdenek egymással, a dominanciát pedig főleg a testméretük határozza meg. Táplálékuk növényekből áll, amelyek lehetnek pozsgások, cserjék, fű- és perjefélék, és mivel ezeknek a levelei vizet tartalmaznak, ezzel a vízigényüknek egy részét is pótolják, vagyis évente keveset isznak. Ezen kívül megeszik a magvakat, bogyókat és a gyümölcsöket. Nem tartják magukat az egyszer meg lehet enni mondáshoz, ugyanis elsőre rágás nélkül nyelik le a táplálékot, majd későbbi időpontban visszaöklendezik azt, és csak akkor rágják meg. A párzási időszak január és március között van, amikor az időjárás hűvösebb. Ilyenkor a nőstények döntik el, melyik hímmel akarnak párzani, és amennyiben az udvarló nem felel meg egy nősténynek, elmenekül tőle és egy másik karjaiba veti magát. Amennyiben egy hímet elfogad, azt elkezdi ápolni, és általában 2 párzási időszakig maradnak együtt. Míg a nőstények általában 1 és 3 hím között válogatnak, addig a hím skálája 5-ig terjed. A nőstények általában hajlamosak elkerülni egymást. A vemhesség körülbelül 1 hónapig tart, a születés után az egyetlen kölyök átköltözik az erszénybe, ahol 6 hónapig marad és anyatejjel táplálkozik. Ezután elhagyja az erszényt és még 2 hónapig anyatejjel táplálkozik, ezután pedig következik az elválasztás, és 10-12 hónaposan a fiatal egyed eléri az ivarérettséget. Visszatérve a születés idejére, miután az utód megszületik, az anya újra párzik, és bekövetkezik az embrionális diopauza, vagyis az új embrió nagyjából 5 hónapig hibernált állapotban marad. Ekkor az anya szervezete képes észlelni, hogy az előző kölyök túlélte-e az elmúlt időszakot, és ha igen, a második embrió szétesik. Ha az első elpusztult, akkor viszont a második beágyazódik és elkezd fejlődni. A hím nem vesz részt a nevelésben, de általában párosodás után megvédi a nőstényt, ha az vemhes. Ha a hím nem tudja megvédeni a nőstényt egy ragadozott támadásakor, akkor Ausztrália legcukibb erszényese ledobja az utódját a földre, hogy az lefoglalja a támadót, amíg ő elmenekül. Ugye milyen cuki? Na jó, nem szó szerint ledobja, hanem az erszényét ellazítja, és a kicsi kipottyan. A kurtafarkú kenguru vadon körülbelül 10 évig él, de fogságban akár 14 évig is élhet. Egy tanulmány megállapította, hogy a szárazföldi populációk szívesebben élnek olyan területeken, ahol az éves átlagos csapadékmennyiség 700 és 1000 mm közötti, ami egyre ritkábban van Délnyugat-Ausztráliában, mivel növekszik a szárazság. Becslések szerint 4000 kokka él a szárazföldön, és szinte az összes szárazföldi populáció 50 főnél kisebb csoport. Habár létezik egy több mint 700 egyedből álló csoport is, 2 nyugat-ausztráliai város, Nanup és Denmark közötti erdőkben. 2015-ben egy kiterjedt bozóttűz Northcliffe közelében majdnem kiirtotta az egyik helyi szárazföldi populációt, és a becslések szerint az ott élő kb. 500 kokka 90%-a elpusztult. A Rottnest szigeti populációt 2007-ben 8000 és 12000 közé becsülték. A szigeten a kokkák egyetlen ragadozói a kígyók. Nyár végén és ősszel a populációi csökkennek a szigeten, mivel a növényzet elhal és kevés táplálék marad. A vízforrások is apadnak, emiatt sok kokka éhen hal.
A Kopasz-szigeten, amely kisebb, mint a Rottnest, és a kokkának nincsenek ragadozói, 600 és 1000 egyed körüli a populáció. Habár nem fenyegeti közvetlenül a kihalás veszélye az éghajlatváltozása miatt, és mivel az ember miatt már nem tudnak áttelepedni bőségesebb területekre, és vészesen csökkennek a táplálékforrásaik és a menedékhelyek, a Természetvédelmi Világszövetség a sebezhető kategóriába sorolta a fajt. Az említett tanulmány eredményeit kiértékelve a tudósok úgy vélekednek, hogy az emelkedő hőmérséklet szintén fontos szerepet játszik a kokka eloszlásában, mivel az évi középhőmérséklet exponenciálisan nőtt az 1970-es évek óta Nyugat-Ausztrália délnyugati részén. Habár a kurtafarkú kenguruk egymással nem különösen szocializálódnak, azért főleg a Rottnest szigeten levő populációt meghódította a szociális média olyan szinten, hogy egy kis jutalomtáplálék érdekében ezek a kis cukiságok szívesen fotózkodnak emberekkel, szépen mosolyogva, viszont ha nem kapják meg a jutalomfalatot, és főleg ha veszélyben érzik magukat, képesek megharapni a hősies szelfizőket, főleg a gyerekeket. Mit mondjak, azt már láttuk, hogy a fiatal egyed másodlagosnak számít náluk. Az emberi fogyasztásra gyártott szerintem az embernek is káros táplálékkal való etetést különösen nem ajánlják a hatóságok, mivel ettől megbetegedhetnek az állatok, és a hatóság $300 büntetheti az elkövetőt. És akkor még remélhető, hogy nem számítják állatkínzásnak, mivel annak a büntetése $50,000 és 5 év börtön. A 2010-es évek közepén a kokkák a világ legboldogabb állataiként és a pozitivitás szimbólumaiként váltak ismerté az interneten. Mivel cuki kis pofikájuk szelfizés közben mosolygósnak tűnik, viszont ez nem mosoly, csak a pofaszőrzetük miatt tűnik annak. Ezt a szokást főleg a hírességek terjesztették el, és azóta a Rottnest sziget turizmusa fellendült, és várható módon mindenki kurtafarkú kenguruvigyorral szeretne fotózkodni. Egyes kutatások szerint a visszafele történő adakozás miatt ugyancsak bajba kerülhetnek az emberek, vagyis amikor a kurtafarkú kenguru adakozik az embernek. Mivel magas a szalmonella fertőzésének az aránya ezekben az állatokban, főképp a nyári melegben. Jó, úgy tudom, attól még nem jegyeztek fel egyetlen szalmonella fertőzés sem, amely kokkától származott volna. Ausztrália környékén számos állatkertben és vadasparkban látható kurtafarkú kenguru, de ezeken a helyeken nem megengedett a cukiságokkal való interaktivitás a személyzet engedélye nélkül. Bevallom, egyelőre nem fenyeget a kokkaharapás veszélye, mivel nem látom magam a közeljövőben a Rottnest sziget környékén sem, de ha te eljutnál oda, kérlek, küldj egy fotót. A testi épségedre való figyelemmel nem muszáj közelről szelfizned. Előre is köszönöm. Az oldalon tagság működik, ahova te is csatlakozhatsz, és ezért jutalmakban részesülsz. Például vannak olyan videók, amiket kizárólag tagok nézhetnek meg. Azon kívül a tagokhoz korábban jut el minden más videó is. Ráadásul a belépéssel engem támogatsz abban, hogy készüljenek a további videók. Újra köszönöm a már belépett tagoknak, hogy ők támogatnak már. Ne felejtsd el követni a bejegyzéseket a csatornán, hiszen a bemutatandó állatok sorrendje mindig a te szavazatodon múlhat. Követhetsz Facebookon, Instagramon, TikTokon, és olvashatsz híreket és érdekességeket állatokról a planetzoo.hu weboldalon. Nyomd meg a lájkot, és mindenképp légy feliratkozva. Legyen mosolygós napod!